Nem látom, a jobb oldalon lenne bárki is. Ezt a meszt ne sérteges, mert lehet, hogy egy 6 éves gyerek rajzolt és ilyen charities. Na most elültetted a fülembe a bogarat. Ki a faszomat érdekel? Jó. Hoppá. Azt passzol. Játszik valaki jobb szélen? Én nem látom. Hát jó, de ez kurv! Menj már onnan! Jó. Ez hogy belegolt? De hogy lesz, bazd meg? Akkor nem pontos. Les a károgóké. Ja. Nem látom, a jobb oldalon lenne bárki is, úgyhogy passzolunk be arra. Kurva jó. Én se látok senkit. Nem, ahogy szerintünk tudod. Add be. Bocs. Mindig kihúzom. Régebben, amikor az Zoli játszott, akkor az Zoli jobb oldalt játszott, egy Bohás volt a bal szélső. Igen. Ja, hát azt mondtátok, hogy menjek balra, úgyhogy bementem balra. Jó, nincs be ez csak. Name a more iconic duo. Ha mondjuk a Ai megyek... azért nem, Megfejelem? Na. az AI azért nem, mert tudja, hát jobb oldalt nincs senki szerintem, úgyhogy lövöm be arra. De, bazd meg! Faszomat! Ugye Ott szépen. indulok üres területre, bazd meg! Az is jó. Szaladsz. Ádám Martin! Ah. A faszomba álljunk ma oda. Erstés reklám. Így magadba. És Kate, indulhat a bankolás? Bank és biztosítás az az. Nyitvatartási időben vagyunk, és mint látszik, nem igen van nyitva. Nem megyek cigányra. Figyelnek cigányra. Jó van, hát akkor bemegy középre. Add oda, ahova jónak érzed. De nincs ott senki! Jó, lesz a dobásra, jó. You know what to do! Jó, Megint nem bírja meg. olyat szól. Hosszú! Jó. Hosszú! Megy a beadás, várjál! Melyik oldalon? Hova? Na. Jaj, basz meg, lejár az idő! Kurva eget! Te mondtad, hogy a 100. percig van idő. Ez a párbeszéd, Ja. ez a megy a beadás. Hova? Ez szerintem nem kék, Melyik vagy? Hát bazd meg. A hasán kívül semmi nem kék. Hát jobb oldalon nincs senki, úgyhogy balra lövöm. Hol oldalon senki sincs, bazd meg! Ó, hogy szob már, na. Bocsánat. A közép ott van, csak a jobb szél nincs. Nézd, Sebbi viszi a labdát, nézd meg, a szellő fújja. A skótok kapura lövései viszi a labdát. Na, ott a passz. Az ellenfélnek. Hát, Hova rugod, Laci? Nincs ott senki. Mindig elfejtem, hogy nincs senki. Egyre jobb. Tudod, amikor jönnek be és a bíró kezébe ott a labda, és akkor írja, hogy no goal. Ja. Miért a legkisebb embernek a kibaszott pályán? Én azt nem értem, hogy a kapus miért olyannak lövi, aki nincs is ott. Hol vagyok? Ja, itt. Hopp. Ott is van. Ezt úgy mondod, mint hogyha mi rúgtuk volna. Hát nagyjából, de az, hogy meg kell mennek. Ne, szaladj el!
Kis ember. Ne szaladj! Les, az meg. Közép, az is jó. Szaladj fejelni. Megyek. Megyek. Mentél. Rugok. Én mentem. Én még mindig ott vagyok. Jobb oda Ne vagy. kérdél, a módszereimet ne kérdőjelezzétek meg. De senki nincs ott, basszátok meg, bocs! Rév, gyere már! Hát a faszomon, hogy a faszomon veszi át azt a kurva labdát? Srácok, bocs, my bad. Baj. Olyan Szoboszla is felugrás volt, ilyen alibiből. Szobola van. Szlosagyi, Slolaboy. Gyere, közép. Jó! Let's go! De ne örülj, a labdát hozzad, ne örülj! Minek örülsz? Ott egy buzi! Well finished. Willy szak. Jobb oda kell játszani. Na, a Fidesz mezben, hang vagy. Nem, nehogy. Már mi kékek vagyunk, DK, az meg Fidesz. Ha lilába lennénk, akkor mi lennénk a Momentum. Nézd meg, hogy passzol a karácsony. Ezt a bíró pedig a két farkú kutyapár. Ez a volt, ez a Dobrev Klára volt, a zöld haja. Bruti? Az mi volt, Radó? Halló! Radó, hogyha ha kiadod a helyzetet, mondhatod, hogy elkúrtuk. Adom. Ja, jó. Jó napot kívánok. Bőrzoli. A CD-ja, amikor ellövi. Én azt mondom, ez egy demokratikus koalíció volt. Expected, mekkora jó. Hallod, kapott az ellenfél egy kis demokráciát a kapujába. Egy demáciát még mellé. Nullás izgé. Ez elvárt. De nem tudom, mindegy. Lehet én tudom Volt olyan, tudni. hogy a csávó az kihagyta két Jobbra? csapat. Szó szerint az 89 Egyedül vagy, Radó, egyedül vagy, óvatosan. De hogy van egyedül, bazd meg, csak lusta passzolni. Gyere, passzolj ide, szélre. Hely. Vagy hát középszél, érted? Basszátok meg, ne csukd be a szemed! Én bedaráltak. Bedarált a rendszer. Az én központú rendszer. Amit pont azért hoztam létre, hogy ne kerüljek trébe. Kelj már föl, te szerencsétlen. Remélem gól lesz ebből. Vá! Figyeld, Gridi, hát tudtam, annyira tudtam. Mert bazd meg, fanolni kell, nem kell leadni a CD-re, amikor ott vagyok. Mert Mit mondasz, nem hallom. Add ide! adásokat Radónak. Szeretje, mert minden nagy karakter van, de bazd meg, fajelni nem tud. Nem nagy karakter, én kicsi karakterre vagyok most. Túr! Én csak lőni. Meg! Bocs. Csak lőni tudnék. Csomott, Kevin! A kurva eget! Labda. Az a vicces, az előbb zöldet mutatott, hogy great tackle és Érted? lefújta. Oda jön a nő, nem főzöl jól, Gábor. Ezt is egyből kellett volna, hogy passzolja. Ricsi, we have a nice weather in it. Ezt kellett volna, hogy emelje. What day will it be next day, tomorrow? Tuesday, in it. Ó, Tuesday, bazd meg! ott voltam középen. Kapu is ott volt középen. Úgy, amikor be tudjuk lőni Radónak a védők mögé, akkor jó, így levegőben nem jó. Kicsibe. Az még jobb. Jó!
Kicsibe. Jaj! Kicsibe, bazd meg! Geci Faszom! az időzítés. Kicsibe. Jobb. Át túl. Át! Jó, hozd be a labdát. Nem lesz, bazd meg! De hallod, majdnem nem figyeld, akkor ne. Jaj, de velest. Felvettem, látszódott. Visszajött a demokratikus koalíció a meccsbe. Belé. Az meg! Kurva. Hogy a faszomba tudod beakadni így? Amikor azt hiszi, amikor azt hiszi a DK, hogy van elég szavazója, aztán beüt a Fidesz. Ezt jönnek a nyuggerek. Az a jó. Éles. Hova megy? Melyikőtök kéri onnan? Bortívó. Valaki a szélen, ki nincs ott. Most. Jít! Hogy bepucsított neki? Pucsítok. Hát azt kell, hogy mondjam, hogy ez egy kétharmad. Gyere! Túl. Túl a sövényen. Ezt fújjas vissza! Egy pillanatig nem gondolkoztam rajta. Másik szélség... Nyugi meg. Vissza, ojna. Kosárlabdáznak egymással. Épp megnyomtam az írót gombot véletlen. Ő? Ezt leolvasták. Jöhet vissza. Radó. Az jó. Ajj! Jó. Faszom. Most mutatott fölfele, ott két buzi van. Royce has to be an absolute world finish. Áthúzott. Jó. Bomba. Bazd meg. Jó, tízi. Úgy van. Jó, nem volt ki. Radó. Rúgjad De Bruyne. Ott is van. Na, mehet a szalt. Minek nekünk bal szél? Szám, nem. Waka waka, Samina mina zangalewa. Ó, le sem vagyok. Most jött. Miért van ekkora csend? Én nem hallok senkit beszélni. Gól! A faszom Emberünk volt. még beszobozta izza a kapuba, érted? Vagy neki volt egy ilyen gólya, azt hiszem. Gyönyörű. Az egyetlen emberünk bal oldalt, nagyon szép. Gyönyörű. Az még egy tízi. Hogy ezt nekem Rúgjátok, Semmi lap. rúgjátok. Add ide. Ne hagyja így. Nem adnál ide. Láthatatlan emberek nem rúgnak tízit. Már faszom ki ez a láthatatlan emberre, bazd meg. Hát visszadulnak kötőt. Tízit akartam azt így ötödjére kiformolni, tudod? Challenge, quest, side questünk van, hagyjátok. Side quest. Achieve 2 red cards. Tessék. Megbasztam. Útközben megbasztam Radót. Nem baj. Így is. Azt mondja, nem baj. Basszál rá még egyet. Azaz, Radó. Én nyomtam csak meg az X-et és beadta. Vagyis hát négyzet, na. Négyzet X. És hát a tackle gombot. Akkor lehet ilyen izéket, ilyen mateképleteket írni a PS-en, hogy mit tudom én, 2x minusz négyzet terület,
Ember, állj már le, Xboxon is lehet. Meg lehet csinálni. Nem, a Xboxon csak olyat lehet, hogy A négyzet, meg B négyzet. Aj, nem hiszem el, Geci. Be. Beadnám, bazd meg. Tessék. Híres utolsó mondatok. Beadnám, bazd meg. Az mi volt? Megy. Jó, menj Zoli. Ez pontosan ugyanolyan volt, mint a Mezendi. Indulnak előtte ketten és átrugja túloldalra, csak az emberhez ment. Tordítja, hogy megy. Hát bazd meg, szerinted... Tík! Na nyomd hátra szaltót, Nyomom. Nekem előre szaltó ment. Nem tudok hátra. Nekem csak az előre szaltót engedte. Most. Az is Oké. jó. Tudod a kapusat... Úristen. Támadjad le? Bocs, Zoli. Nem baj. Bodzoli, az milyen olasz játékos? Oh, igen! AI. Fönt. Inkább vonalba. És semmi. Ez olyan volt... Tudod, ez olyan volt, mint amikor a Messit felrúgták, tudod, és így fölkel és megy tovább, és Igen. ez milyen izé. Ennél jobban a Ó, szélre nem Laci. tudok menni. Na, Lacinak akartam, hogy mondom, elindul, aztán berúgjuk a védő mögé. Bodzoli. Az remek. Egészség, nem tudom ki volt ez. Olyan volt, mint hogyha a Lotus szentett volna. Igen, engem. Én is megjelölök. Vagy egy ilyen ló... Vagy pedig Azaz. az meg fing volt. De flagma. Gyere ma! Gyere már! Gyere már. Mindig elfelejtem, hogy ezen nincs izé Trickster playstyle. Ó, ide! Hosszúra. Egyszer adjátok meg vissza nekem hosszúra. Ott lehet Miért lesz. mindig a legkisebbnek? Akkor szállj ki a lest szobából! Érted? Lesztobából. Egyszer kérem, basszeg. És meg is kapom, de akkor meg lesen vagyok. Ó, az lehet erős lesz egy picit. Ott a derekszögű háromszög átfogója. Tonynak ment. Vissza. Jó, Be. Szalagadó! Jó! Ajj! Ilyet a... Egyet hangefek mellé. Hopp. Állj meg, Geci, állj meg. Anyád. De milyen jól időzítette. Tényleg, ahogy a labda ment, jött a... Milyen jó volt ez a hang. Tökéletes. Az volt, hogy nem lőttek ki a Discord, nem halkította ki a Discord. Hoppá. Én meghaltam. Én ennyi voltam két. Ez Ennyi. hangeffekt. Zolinak is volt egy jó lövése, mint Jimmynek. De akkor kapura ment volna. Ja, igaz. Meg azt nem Pillanatra azt akar... hitt- Like... Aztán vagy végig, Ádi. Ide, szaladj! Na. 3, 2, 1. Lekéstem. És ezt így meg tudod csinálni sokszor egymás után? Persze.
Hello. Mi a trivelával adta, bazd meg, hogy? Nem is azzal nyomtam. Nem bírok játszani, ez. Vegyük komolyan. Komolyra fordítva a szót. Precision. És beatbox. Nem, én nem látom, a jobb oldalon lenne bárki.